Sziasztok! Kira vagyok, és a mai napon a saját motoromat, egy KTM 790 Adventure S szeretnék nektek bemutatni a 2020-as évjáratból. Nézzük is meg először a motort közelebbről, aztán szokásosan menet közben mesélek a menet tulajdonságokról. Először, ami nagyon szembe tűnik, az a szokásos KTM-es első lámpa, amit egyébként én nagyon szeretek, nagyon meghatározza a KTM motorokat, és nyilván full ledes, nagyon jól látni vele este és nappal is. Nagyon jól és könnyen észrevesznek vele az autósok is, úgyhogy ezt kifejezetten szeretem. Amit még láthattok itt elől, az a hatalmas Tourer Plexi. No, ő egyébként nem gyári, de a gyári Plexi is elég magas ezzel. Ugye ebből a motorból van egy RS kivitel, ami inkább terepre van hangolva, egyrészt állítható az első futóműve, sokkal magasabb az ülés magassága is, illetve a has magassága is. Na, azt egy ilyen kicsi plexivel adják, ami hát nagyjából így eddig tart. De jó hír azoknak, akik esetleg 390 Adventure-ről váltanának erre a modellre, hogy ne adják el a tartalék alkatrészeiket, ugyanis az első lámpa, illetve maga a plexi és a kormányon található dolgok is kompatibilisek a 390 Adventure-rel, ugyanazt a kormányt, első fejdomot kapta meg ez a motor is. Másik dolog, amit még nagyon szeretek ebbe a motorba, és amiért erre esett a választásom, az a 21-es fűzött első kerék, mire egyrészt nagyon sok fajta gumit választhatunk. Javarészt egyébként terepgumik kaphatóak rá, viszont ahogy látjátok, ezen is most egy utcai gumi van, tehát elég széles palettából tudunk választani. Ha még itt elől maradunk, láthatjátok, hogy ez a motor gyárilag fel van szerelve kormánystabilizátorral, amit még drágább motorokon se találunk meg mindegyiken. Láthatjátok, hogy elől hatalmas dupla féktárcsánk van. Magán a féknyergen KTM feliratot találhatunk, viszont jobban utána nézve láthatjuk, hogy ezek Brembo fékek egyébként, és nagyon jó hatásfokkal működnek. Kicsit fentebb haladva láthatjátok, hogy ezen van egy fém kézvédő is. Ez egyébként nem gyári, gyárilag ezen sima műanyag kézvédők vannak, ez egy KTM Power Parts-os kiegészítő. Azt elmondhatom róla, hogy nagyon jó hatásfokkal működik. Na, megnézzük egy kicsit az oldalát. Ez nem egy szokásos motorkinézet. Egyrészt van rajta egy bukócső, egy hídbukócső, amit már utólag tettem rá föl. Másik, hogy ez itt a tankja, ugyanis ezen a motoron két oldalt ide alulra lehozták a tankot. Egyrészt itt sokkal lentebb került a motor súlypontja, ugye a blokk is itt lent van, a tank is itt lent van, úgyhogy minden súlypont jó alacsonyan van, ezáltal sokkal kezelhetőbb maga a motor. Egyébként egy 20 literes tankkal rendelkezünk. Tovább menve már nincs semmi érdekesség, ami még esetleg szembe tűnhet, hogy ezen a motoron van középsztender, ez ugyanúgy egy vehető extra a motorra. Kormányt megnézve még egy érdekesség lehet itt, az pedig a markolatfűtés, ez is egy vehető extra, kérhető szoftveresként is, hogy a menüből tudjuk vezérelni, illetve ilyen gombosként is. Hát a gombos olcsó volt, és egyébként ugyanúgy jól működik, úgyhogy én ezt választottam. Térjünk rá egy kicsit az ülésre. Ez már nem a gyári ülés, ez szintén, ahogy látszik is, egy Power Parts-os ülés. Egyrészt a gyári ülés az 830 és 850 mm között állítható, ezt manuálisan kézzel tudjuk állítani, attól függ, amikor levesszük az ülést, hogy melyik bütyökbe akasszuk be, ezzel tudjuk változtatni a magasságát. A gyárülésről annyit tudok elmondani, hogy egyébként egy kicsit keményre sikeredett, és az ilyen két részből álló ülés, tehát külön van utasülés és külön van vezetőülés. Hát egyrészt én sokkal jobban preferálom az egybeülést, másrészt ezzel az üléssel nyertem még 25 mm, tehát ennek a konkrét motornak az ülés magassága az 810 mm. Hát nem tudom, hogy a kamerán mennyire fogjátok látni, de én 165 cm vagyok, és hát elég nehezen ér le a lábam, tehát nagyjából lábújhegyezni tudok a motorral, ami egyrészt azért nem zavaró, mert ugye a motor súlypontja elég alacsonyan van,
tehát így is elég jól tudom kezelni. Viszont oda kell figyelnem a kátyukra, meg hasonló úthibákra, mert akkor meg tud viccelni a motor. Egyébként, hogyha kiülök az egyik oldalra, és kicsit lecsúszok az ülésről, akkor leérek róla teli talppal én is. Ezt szoktam is alkalmazni, de alapvetően, hogyha mind a két lábam éri a földet, akkor ennyire érek le vele. Mindent összevetve azt tudnám mondani, hogy 165 centi alatt senki ne próbálja ki a motorozást ezzel a motorral, mert túl magas lesz neki a motor. Ez a magasság, vagy ez az S-kivitel nagyjából olyan 180-185 cm-ig ajánlott, utána már inkább érdemes megvenni az RS modellt a magas építés miatt, tehát ez olyan 165 és 180 cm között ajánlott. Beszéljünk egy kicsit a motorblokkról. Ez egy 799 köbcentis soros kéthengeres motorblokk, 95 lóereje van. Azt tudnotok kell, hogy ebből a motorból létezik 890-es Adventure, illetve a Husqvarna 901-es Norden motorja is ugyanezt a blokkot kapta. A 890-es KTM, illetve a 901-es Husqvarna már egy kicsit átdolgozott motorblokkot kapott. Egyrészt az már sokkal jobb euronormákat teljesít, másrészt a teljesítményt megnövelték 100 lóerőre. Viszont ezáltal a motor egy teljesen más karaktert kapott, azok a motorok ehhez a motorhoz képest, de erről majd menet közben bővebben mesélek. Ami még látszódik itt hátul, hogy a kipufogót jó fentre hozták. Ha már itt vagyunk, akkor beszéljünk egy kicsit a hátsó kerékméretekről is. Hátul egy 18-as viszonylag széles kereket kapunk, ez is természetesen küllős. És a hátsó fék nyergen szintén a KTM feliratot látjuk csak, de hátul is Brembo fékeink vannak egyébként. Egyetlen dologról nem esett még szó így kívülről, az pedig a hátsó doboz, ez szintén nem gyári, viszont a gyári konzolra rátehető a Givinek a platnia, és hát látjátok, van is rajta egy szép méretes 52 literes doboz. Egyrészt nagyon jó, hogy a hátsó farokidomra kerül rá a hátsó doboz, ezáltal sokkal stabilabb, sokkal jobban terhelhető, és még egy ekkora 52 literes doboz sem mozgatja meg a motort nagy tempónál se, tehát nagyon jól ki van találva. Még egy pár extra a motorról, tényleg elnézést, hogy kicsit koszos, de használom nap mint nap. Egyrészt, hogy ez a váltó gyárilag gyors váltó, és igazából csak a menüből kell aktiválni, hogyha megvettük hozzá a megfelelő programot a KTM-től, illetve ezen a motoron van egy láncvezető is, ami tökéletesen teszi a dolgát. Vettem még rá pár apróságot, mint a standard nagyobbító, gyárilag elől van egy szivargyújtós töltőhely, de egyébként vásárolható rá USB is, ezt ide a kormányra lehet tenni. Hát extrákról és kinézetről nagyjából ennyit. Fölöltözök, pattanjunk fel a motorra, és a többit elmondom menet közben. Na hát beszéljünk is először a két rögtön szembetűnő dologgal. Az első, hogy ugye fönn van a telefonom, ez egy quadlockos tartón van, de egyébként a gyári GPS helye is ott lenne, hogyha megvennénk hozzá tartó konzolt, illetve egy GPS-t. Másrészt, amiről még nem meséltem, az a műszerfal. Ennek a témája egyébként nem változtatható, szimplán nappali ezt a fehér módot kapjuk, illetve a sötét módot este. A műszerfalnál van egy fényérzékelő, ami érzékeli, hogy este vagy napközben használjuk a motort. Másrészt mindenféle fontos adatot kiír nekünk, most a fogyasztás, a dátum, az összkilométer, az akkumulátor feszültség és a megtehető távolságot mutatja. Megtehető távolságra még annyit, hogy ugye ez egy két tankos, tehát mind a két oldalt van egy-egy tankunk, és akkortól tud csak mérni, hogyha már az egyik tankból úgymond nagyjából kifogyott a benzin, tehát olyan durván az utolsó 100 kilométerbe kapunk pontos adatot, azelőtt csak ilyen nagyjából jelzést, hogy kb. Még ennyi lehet benne.
Ez folyamatosan változik attól is, hogy mennyi a motor tényleges fogyasztása az adott pillanatban. Másrészt láthatjuk, hogy éppen milyen módban van a motor. Én most street módban használom, bekapcsolt teljes ABS-szel, illetve kanyar ABS-szel. Ebben a motorban az a jó, hogy az ABS elől is és hátul is kikapcsolható, meghagyhatjuk, hogy csak elől legyen bekapcsolva, illetve hogy teljesen vagy semennyire. Ezen kívül a kanyar ABS is kikapcsolható. Ezeket külön kell a menüben kikapcsolgatni, tehát ha berakjuk a motort offroad módba, akkor nem kapcsolódik ki magától, illetve ezt minden indulásnál ki kell kapcsolni újból, ezt nem jegyzi meg a motor. Ha már üzemmódok, akkor többfajta üzemmódunk is van. Van rén üzemmódunk, amivel hát nagyjából egy ilyen 390-es Adventure-t kaphatunk. Tehát aki esetleg kezdő, de már szemez egy ilyen motorral, annak ajánlom a megvételét, ugyanis ezzel a rén üzemmóddal egy nagyon barátságos, nagyon finom és könnyű motort kaphatunk. Ezen kívül ugye van még egy offroad módunk, ami terepezésre ajánlott, kicsit lágyabb lesz a gázreakció, és van ez a street üzemmódunk. Ezen kívül vehető még bele egy rally üzemmód, amivel tudjuk a gázkar állását is változtatni, hogy mennyire legyen agresszív, vagy ne legyen agresszív. Ezzel tudjuk a kicsúszás mértékét is változtatni, tehát hogyha szeretnénk, hogy egy kicsit jobban engedjen az ABS, vagy nem szeretnénk, illetve azzal kikapcsolható az egykerekezés gátló is. Tehát egy csomóféle beállítási lehetőséget kapunk akkor, ha ezt megvásároljuk, viszont az ára kicsit borsos, úgyhogy még ezt az üzemmódot én sem vettem meg a motorra. Na de nagyjából ennyit a műszerfalról, egy szokásos alap KTM műszerfalat kapunk, ami az ilyen régi típusú KTM-eknél egyforma. Egyébként a gombok este világítanak, tehát amint érzékeli a fényérzékelő, hogy sötét van, akkor ugye átvált a műszerfal, és a kezelőszerveken lévő gombok is világítani fognak. Ezt már az összes KTM motor tudja, ez is tudja. Beszéljünk egy kicsit akkor a menet tulajdonságokról és a motor méreteiről így menet közben. Egyrészt azért is állok a dugóba, mert így most sokkal egyszerűbb nekem beszélni, úgyhogy a forgalomra annyira nem kell figyelnem. Másrészt a motor kormánya elég széles, meg a tank miatt is elég széles, illetve a tükör sokkal jobban kiér a kormánytól, ezáltal a városi közlekedés nem a legjobb vele. Lehet vele menni a sorok között, most itt is el tudnék menni, ha nagyon szeretnék, de azért egy kicsit küzdős, tehát aki csak Pesten használja ezt a motort, vagy használná, az annak nem feltétlen ezt a típust kell megvásárolnia, mert azért nem ez a legjobb városi cirkáló. Ha már most úgyis araszolgatunk, akkor még egy dolog, amit araszolgatás közben el tudok mondani, az a kuplungkar, ami egy kicsit keményre sikeredett. Ezt valószínűleg egy faszi meg sem érezné, viszont nekem azért nincs olyan durva marokerőm, és hogyha egész nap ebben a dugóban kéne haladnom, akkor valószínűleg elfáradna nagyon a kezem a végére. Ezen egyébként utángyártott alkatrésszel lehet javítani, és egyébként tervezek is. Az a jó ezekben a nagy 21-es kerekekben, hogy látjátok talán a kamerán is, hogy itt elég szar az út, és simán át tudunk menni ezeken az úthibákon. Tehát a kátyukat nagyon jól veszi. Na most, hogy kikeveredtünk végre ebből az ordinári nagy dugóból, beszélhetek menet közbeni tulajdonságokról is. Egyrészt azt már mondtam, hogy az első futómű nem állítható semmilyen paraméterében. Egyébként egy elég vastag és nagy rugóútú VP teleszkóp került ebbe a motorba is, mint ahogy a KTM motorokban általában. Nagyon jól teszi a dolgát, egyrészt nagyon jól van hangolva, mind kanyarvadászatra, mind lightos terepezésre alkalmas a futómű a motorban.
amit nagyon-nagyon szeretek. Egyrészt nagyon jól kidolgozza az úthibákat, másrészt le lehet vele bátorkodni terepre is. Ha már meséltem a fékekről, akkor meséljünk a fékhatásról is. Egyrészt az a fék, ami benne van, az bármikor azonnal képes megállítani a motort. Nagyon durva, nagyon erős, viszont nagyon jól adagolható. Tehát, hogyha egy olyan necces szituáció van, akkor bármikor megállásra lehet kényszeríteni magát a motort. Egyébként nem kifejezetten hamar avatkozik be az ABS a dolgokba, de sikerült már belőle többször előcsalogatnom az ABS-t is, tehát van, egyébként nagyon jól működik. Beszéljünk egy kicsit a motor erejéről és karakterisztikájáról. Nyilván elektromos gázkart kapunk, és attól függően, hogy milyen üzemmódban használjuk a motort, attól függően változik a gázkar is. Streetállásban egyébként elég agresszív a gázreakció, tehát látjátok, hogy egy kicsit húzom neki, ez még negyed gáz sem volt, és azonnal ugrál maga a motor. Ez elvileg rally gázállásban még sokkal-sokkal durvább, de nekem ez a street is bőségesen elegendő. És ha már motorerő, ez a 95 lóerő ezekre a magyar utakra bőségesen elegendő, már nem kell átgondolnunk egy előzést. Motor nagyon-nagyon húz, nagyon tol, tehát ezzel gyakorlatilag akárhova megyünk, akár szerpettére, akár városba, minden egyes alkalommal mosolycsa az arcunkra ez az erő. Végsebessége valahol német autópályán tesztelve olyan 210 körül lehet, ami szintén bőségesen elegendő. Kicsit beszéljünk a kényelemről, illetve a kormányról. De egyrészt nekem ez a nagy, széles kormány nagyon-nagyon jól kézre áll. Egyáltalán nem fáradok el vele hosszabb túrán sem, én nagyon-nagyon szeretem. Illetve az állópozíció is elég jó. Nekem még pont jó, nem görnyedek előre, viszont a tőlem magasabbaknak érdemes beszerezniük egy kormánymagasítót, mert nekik már alacsonyan lesz a kormány, illetve nagyon sokat hozzátett a kényelemhez. Ez a powerparcos ülés, mivel a gyárival ellentétben ez egy zselézett ülés. A gyári is egyébként kényelmes, de azzal én olyan durván 250-300 km tudok megtenni, még ezzel a zselézettel az 500 km sem probléma, tehát számomra ez egy nagyon-nagyon jó vétel volt. A motort egyébként februárban vásároltam olyan durván 10 000 kilométerrel, most 22 000 kilométer van benne, tehát február óta durván 12 000 kilométert tettem bele, és most október van, úgyhogy elég gyakran használom a motort. Igazából ezzel járok minden nap dolgozni, és voltunk már mindenféle túrán, terepen, tehát mindenhol kipróbáltam a motort. Amit még tudni kell erről a blokkról, hogy most látjátok, hogy harmadikban megyek 4000-es fordulat alatt, ilyen durván 3000-es fordulaton, és a motor rángat. Ezt most valószínűleg ti a kamerán nem fogjátok látni, de ez a motor karaktere kicsit olyan, mint egy egyhengeres motor. Tehát ennek valahol az ereje olyan 6 és 8 000 között jön meg, és akkortól kezd el igazán élni és húzni. 4000 alatt viszont nagyon könnyen bedadog, ami a városi közlekedésnél, illetve a dugózásnál annyira nem túl jó, sokkal többet kell játszani a kuplunggal, mint egy átlagos motornál. Szereti a fordulatot, és magas fordulaton jön meg az ereje igazán. És ha már hasonlítom egy egyhengeres motorhoz, alacsony fordulaton nagyon durván rángatja a láncot is. Ugye azt már mondtam, hogy könnyen befullad, és alacsony fordulaton kicsit jellemző rá az egyhengeresekre jellemző rezonancia. Én alapvetően nem vagyok erre háklis, tehát én az egyhengeres motorjainál se voltam háklis a rezonanciára, sőt én annyira nem is érzem. Viszont aki háklis erre, az gondolja át, hogy biztosan ez az ő motorja, mert alacsony fordulaton ez is csinálja. Beszéljünk egy kicsit a fogyasztási értékekről. Az, hogy most a műszerfalon
láthattátok, ha láttátok a kamera felvételen ezt az 5 literes átlagfogyasztást, ez csalóka, és a valóságban egyáltalán nem ennyi. Azt tudnotok kell, hogy nagyon-nagyon függ ennél a motornál attól, hogy mennyire húzod a bajszát. Városban nekem azért ilyen 4,5 liter alá sosem sikerült beejtenem a fogyasztást, viszont túrázásnál megetettem vele 3,5 litert, úgyhogy nagyon-nagyon függ a csuklónktól a fogyasztási érték. Egyébként nyilván autópályán, német autópályán végsebességet próbálgatva bele lehet nyalni akár a 7 literbe is. Én erre azt tudom mondani, hogy nagyon féltem a fogyasztástól. Én egy 390-es Adventure-ről váltottam erre, és nagyjából azzal egyenértékű a motor fogyasztása. Kicsivel több, de egyáltalán nem sokkal, és ahhoz képest pedig sokkal nagyobb erőt kapunk. Úgyhogy én meg vagyok elégedve a motor fogyasztásával. Ezzel a 20 literes tankkal nagyjából olyan 300 és 400 km között tudunk elmenni, közelebb vagyunk a 400-hoz. Úgyhogy ez egy túramotorhoz képest elég jó érték szerintem. Maga a motor egyébként nagyon könnyű és nagyon agilis, nagyon könnyen lehet vezetni. És hogyha alacsony fordulatszám tartományban, vagy ilyen 6000 fordulatszám tartomány környékén használjátok a motort, akkor egy nagyon barátságos és nagyon jól vezethető motort kaptok. Azért ha forgatjátok, akkor megjön az összes lóerő, tehát mind a 95, és azért ez érződik is rajta, de egyébként egy kezdőbarát és könnyen vezethető motorról kell, hogy beszéljek. Első motornak biztos nem választanám ezt, ahhoz már azért túl agresszívan adja le az erejét, viszont aki már ült legalább ilyen 300-400 köbcentis motoron, annak azért nem fog túlzottan nagy meglepetéseket okozni. Beszéljünk még egy kicsit a szervizről. Ennek a motornak nagyjából annyi a szerviz költsége, mint egy Kawasaki-nak. Kicsit alatta van a Yamaha-nak, meg a BMW-nek, viszont drágább, mint a Honda. És hát sajnos KTM ezt a típust elég sok probléma érinti. Egyrészt beszélhetnék a bütyköstengely kopásáról, ami egy elég nagy hiba a konstrukciós hibánnél a motornál. Aki esetleg ilyen motort szeretne vásárolni, az mindenféleképpen olvasson ennek utána. Rengeteg videó és cikk van ebbe a témába. Elég hosszú lenne így most kifejteni, de ez egy elég nagy probléma, ami az összes 790, 890, 901-es Husqvarna motort érinti. Másik a hidegindítás. Hidegen általában nem indul elsőre a motor. Ez az összes ilyen jellegű motort érinti. A 790-eket biztos, a 890-ekről nem tudok bővebben. Ez egyébként nem probléma, próbálták már szoftverfrissítéssel, illetve minden egyéb dologgal ezt helyrehozni, de nem sikerült. Ettől nem kell megijedni, 5-ére, de be fog indulni a motor. KTM-ről sajnos tudni kell, hogy azért szeret szervizbe járni. Erre azt tudom nektek mondani, hogy amikor megy, és amikor jó, akkor nagyon jó, és nagyon jó, és sokkal jobb bármitől, amit ebben az ársávban lehet venni. Viszont ha nem megy, akkor az zsebben nyúlós lesz, és sokáig fog tartani. Úgyhogy mindenki erre készüljön, hogyha netán KTM vagy ilyen KTM motort szeretne vásárolni. Röviden és tömören ennyit szerettem volna nektek mondani a 790 Adventure-ömről. Nagyon szeretem, és egyáltalán nem bántam meg, hogy ezt a motort választottam. Minden egyes utat imádok vele, és remélem még nagyon-nagyon sok balesetmentes kilométert fogok vele menni. Típust mindent összevetve ajánlom mindenkinek, viszont tájékozódjatok vásárlás előtt a kinézett példányról, nézzétek meg, hogy garanciális-e még, avagy ezt a bütyköstengelyes dolgot kijavították-e már a motorba. Időközben megérkeztem, úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet. Széles utat mindenkinek, a leírásban megtaláljátok az írott cikket. Köszönöm szépen a figyelmet,
Sziasztok!